piros a sült friss cipóval szívesen kínálják. Ha nincs cipó, ha nincs kalás, mit tehet az ember? Köszönti a vendégeket meleg szeretettel. Vigyázz még, elmondok egy versikét, és ha csöndben hallgatod, nevem kitalálhatod. Rózsaszín a ruhácskája, lábán ezüst cipellő, hosszú szőke göndörföldje, szellő szárnyán libbenő, amelyre virrán nyílik, felröppen egy kis madár, messzire száll vidám dala, kivonnál hatalom. Márciusi vidám reggel, itt van már kikelet, dalos madár, vinnótája, el kell kepi a telet. Én vagyok a tavasz tündé, és hallom már madár csicsergést, de nem látom az erdőt, se baj, majd ide várolom. Évek, tavasz, érti fű, legyen jó kert, szép derű. Ébredjenek, mint a fák, de se erdősz kis fiák. Szép,
az oktatást egy fejtáposztával hallgatják kis táposztályok. Az egymást tapasztó táposztók, káposztalevele, letépet levelején belül tapasztal betétet, mert a kopasztott káposzta törzse, úgy hívják, hogy torzsa. Ha most a torzsára sorjában visszatapasztott, letépet táposztott káposztaleveleket a tapasztalt rendben, akkor szakasztott, helyesen, fejesen szerkesztett káposztát képes. Most felej, te, Nyuszi Gyuszi, állj két lábra és vágod át. Mi történik, hogy te ízekre bontasz egy fej káposztát? Jól lakom, felelt, elképzel, képzeltem, kis káposztát, a pasztó elugatta, te akár már megmutatta. De én tudok a Nyuszi egy olyan mesét, amiben Nyuszi okosak. Hogy is mondjam, hol is kezdjem, hogy a végét ne felejtsem. Üljetek le, kölyém szépen, és tudjátok, elmesélem. Mert voltam, mert jártam, mennyi csuda dolgot láttam. Egyszer régen, nagyon régen, zúgó erdő közepében, három nyulak összegyűltek, sejjel fűzek, települtek. Otthon sem ültek sokáig, talán csak egy fél órát. Amikor felkerekedtek, hogy már végre hazamennek, egy szarka felettük szállott, és így kiáltott. Mit csináltok, mit csináltok, három nyulak? Úgy ültök ott, mint az urat. Úgy bizony, mint az urat, ezután már urat. Okay.
csak ne nevessél, nehogy te is bajba esél. Az erdőben három szörnyek, puska sem öli meg őket, három ülök, de akkor át nem láttál még ilyen csodát. Eldobta a puskáját, ilyetében megfogad. Most a ebcsak nyílják haza, nem folyam a bőrös sörnyek, soha nem fogások többet. Magda, anyu.